A ma ezt tehetett etetőhajót fogjuk letesztelni. Ide kell bepakolni a kaját. Ez mutatja az akkumulátornak a töltöttségét. Vannak rajta lámpák, amiket így fel lehet kapcsolni. És akkor ezzel gondolom lehet éjszakai horgászatra menni. Milyen szupcsi. Két motoros. Ezzel lehet irányítani a fordulatszám különbségével a hajót. Megy az, mint a golyó. És akkor vigyünk egy kis rakományt, próbáljuk ki, hogy néz ki ez a beletetés dolog. Na, belerakunk 670 g-nyi kaját most a poén kedvéért. Tessék, ezzel szerintem meg lehet nézni a farát, nem is kell bele többet rakni. Mert hiába írták rá másfél kilót, nem, szerintem a fele igaz. De mondjuk minden kínai cusznak, ha csak a fele igaz, akkor kurva jók vagyunk. Na, és tegyük fel, mit tudom én, itt vagyunk, elindulunk befele, megérkeztünk a tó közepébe, ide kellene bedobálni a dolgokat, ja, mondjuk nem csalunk, tessék, és akkor rakodás. Előbb a banánost, utána meg az almásabb rájel, de elfordult a hajó, irányítunk, elfordult a hajó, most az almásat. Tessék. Hát egyik fel megfordultunk, és akkor lehet visszafele jönni. Na, szerintem ez ennyi. Úgyhogy majd az élő vízbe is mutatom, hogy hosszú terált dolog. Egyelőre nagyon jól néz ki. Itt van két adag bojli. Tessék. Mit tudom én. Megérkeztünk a tó közepébe. Akkor lehet bedobálni a bojlit. Majdnem kihanyította a kádból. Na, ez ennyi lenne. Majd jelentkezek az élővízből. Mutatom, hogy szuperál. Szavaztok!